Te tudtad, hogy a vírusok mögött sokszor nem csak a test, hanem egy mély érzelem is állhat. Theta Healing szempontból ez lehet például az érdemtelenség érzése, nem érdemlem meg, hogy jól legyek. A határhúzás hiánya, nem tudom fenntartani a határaimat, túl sokat adok, keveset töltődök. Nem érdemlem meg a pihenést, ezért túl kell magam terhelnem, mert csak akkor vagyok értékes, hogyha teszek. És azt tudtad, hogy ez egy nagyon szuper hír, hogy egyébként ezeket el tudjuk engedni egy megfelelő technikával, elegendőbben hunynod a szemedet, ha szeretnéd és kész vagy rá, akkor ebben a pillanatban a legmagasabb minőségben, a legnagyobb védelem alatt állva elengedhetjük, törölhetjük minden szinten, a megoldást kérhetünk arra, hogy nem vagyok érdemes a pihenésre, hogy nem vagyok érdemes a jóra és arra, hogy jól legyek, hogy túl kell terhelnem magam. Minden szinten, térben és időben törölhetjük ezt a meggyőződést, és letölthetjük helyette a feltétel nélküli szeretetet, és azt, hogy igenis lehetek jól, megérdemlem a pihenést. Érdemes vagyok rá. És nyilván a testet sem árt megtámogatni, én a növényi természetes eszenciákban és megoldásokban hiszek, hiszen ezek váltak be számunkra a legjobban hit nélkül is. És pedig a legfontosabb, támogasd meg az immunrendszered erősítését, ezt megteheted ongárdolajjal, támogasd meg a vírusok távozását, ezt megteheted teafaolajjal, támogasd meg a sejtszintű regenerációt, tömjénnel, támogasd meg az egész szervezeted egészségét VMG-porral, mert abban aztán minden is benne van, ami a B-rendszeredet rendbe fogja kapni. Az kiegészítetted PB Assist-tal például. Ha nagyon gáz a helyzet, akkor a PB Restore-t is beveheted hozzá. Rengeteg olyan természetes megoldás van, tök egyszerűen alkalmazva, de tudatosan és jól ki fognak hozni ezekből az állapotokból, és megerősítik a szervezetedet annyira, a tudatosságoddal és a testedről odafigyeléssel együtt, hogy ezeknek a vírusoknak aztán nem kell, hogy megtaláljanak téged ezúton. Dobj egy kommentet, hogy elengedés, vírusok, és én segíteni fogok a megoldásban.